Az ember általában sejti, hogy valami nincsen rendben, amikor egy számlát nem fizetnek ki határidőre. De még ilyenkor is hajlamosak vagyunk arra gondolni, hogy biztos csak valamilyen adminisztrációs hiba történt. Talán elakadt az utalás, talán szabadságon van a könyvelő, talán egyszerűen csak késnek pár napot. Ügyfelünk is nagyjából így volt ezzel. Ügyfelünk orvosként dolgozott egy cégnek foglalkozás egészségügyi szolgáltatóként megbízási szerződés alapján. Az együttműködés hónapokig viszonylag normálisan működött. A munkát elvégezte, a számláit kifizették, különösebb konfliktus nem volt a felek között. Aztán egyszer csak nem érkezett meg az a bizonyos utalás. És közel 2 millió forintról volt szó. Ügyfelünk először megpróbálta felvenni a kapcsolatot a megbízójával. Telefonált, e-maileket írt, üzeneteket küldött, de semmi. A cég képviselője mintha felszívódott volna. Aztán néhány napnyi utánajárás után nem is a saját szerződéses partnerétől, hanem egy másik cégtől tudta meg, hogy a háttérben már komoly változások történtek. Ez a cég a megbízójának volt a megbízója, egyfajta fővállalkozó, aki időközben megszüntette az együttműködést ügyfelünk megbízójával. Ez konkrétan azt jelentette, hogy ügyfelünk munkája gyakorlatilag megszűnt, csak éppen erről őt senki nem értesítette, és a pénzét sem kapta meg. Amikor hozzánk fordult, tulajdonképpen 2 kérdés foglalkoztatta. Egyrészt, hogy történhetett meg az, hogy a szerződéses jogviszonya megszűnéséről nem kapott hivatalos tájékoztatást. Másrészt pedig az, ami ilyenkor mindenkit érdekel. Hogyan juthat hozzá a pénzéhez? Átnéztük a szerződést, és több furcsaságot is találtunk. A szerződésben szereplő telephelyek például nem egyeztek azokkal a helyszínekkel, ahol ügyfelünk a gyakorlatban dolgozott. A szerződés teljesítésigazolások kiállításához kötötte a kifizetéseket, a valóságban ilyenek azonban soha nem készültek, a felek teljesen más gyakorlat szerint működtek együtt. Emellett az is kiderült, hogy a szerződés 60 napos rendes felmondási időt ír elő mindkét fél számára. Ez azért fontos, mert a megbízó értesítés nélkül egyik napról a másikra szüntette meg az együttműködést, ami önmagában is további jogi kérdéseket vet fel. Mondjuk súlyos szerződésszegést és akár kártérítési felelősséget is. Ezek azonban majd egy külön videó témái lesznek. Ebben a részben inkább koncentráljunk arra, hogy hogyan lehet beajtani egy követelést akkor, amikor a másik fél egyszerűen nem reagál. Első lépésként azt javasoltuk ügyfelünknek, hogy küldjön hivatalos, tértivevényes fizetési felszólítást a cég székhelyére. A levél azonban visszaérkezett. A posta azt a jelzést tüntette fel rajta, hogy a kézbesítés akadályozott. Ez általában azt jelenti, hogy fizikailag nem tudják kézbesíteni a küldeményt. Például azért, mert a címen senki nem található, és még levélszekrény sincs. Ráadásul az is kiderült, hogy a szerződésben szereplő székhely nem egyezett a cég nyilvántartásban feltüntetett székhellyel. Ez már nem csak a követelés behajtása szempontjából érdekes, hanem a cég törvényes működését is megkérdőjelezi. Ha ugyanis egy társaság nem érhető el a saját székhelyén, az akár törvényességi felügyeleti eljárás megindításának az alapja is lehet. Ez is megérne egy külön videót, de térjünk vissza a pénzhez. Sokan ilyenkor megijednek, mert azt gondolják, hogy most egy több évig tartó per következik, ügyvédekkel és több 100 000 forintos költségekkel. Erre találták ki a fizetési meghagyásos eljárást, vagy röviden FMH-t. Ez a gyakorlatban egy viszonylag gyors és egyszerű eljárás a 30 millió forintot el nem érő pénzkövetelések érvényesítésére. 3 millió forint alatti követelések esetén pedig főszabály szerint amúgy is ezzel kell kezdeni az igényérvényesítést. A fizetési meghagyás benyújtásához nem szükséges drága jogi képviselet. A Hello jognál egyetlen gyors és kedvező áru konzultáció alatt elmagyarázzuk az eljárás menetét, és segítünk a forma nyomtatvány helyes kitöltésében. A kitöltött kérelem nyomtatványt aztán postai úton meg lehet küldeni a területileg illetékes közjegyzőnek, vagy személyesen is beadhatjuk. Elektronikusan csak akkor tudjuk használni a Magyar Országos Közjegyzői Kamara FMH rendszerét, ha van minősített elektronikus aláírásunk. Legtöbbünknek azonban nincs, úgyhogy marad a postai vagy a személyes út.
Az eljárásnak van egy díja, amit a kérelmezőnek meg kell előlegeznie, azonban ez a díj és az addig felhalmozott kamatok visszakövetelhetők a kötelezettől a főköveteléssel együtt. Ha a közjegyző a kérelmet rendben találja, akkor személyes vagy postai benyújtás esetén 15 napon belül bocsátja ki a fizetési meghagyást. Erre a másik fél 15 napon belül ellentmondással élhet. Ha ezt nem teszi meg, akkor a fizetési meghagyás jogerőre emelkedik, és a követelés végrehajthatóvá válik. Ez azt jelenti, hogy a végrehajtó akár a bankszámlájából, munkabéréből vagy más vagyonából is behajthatja a tartozást. Ez azért már egész jól hangzik. Ezen a ponton azért sok adós válik hirtelen sokkal együttműködőbbé, és így az FMH benyújtásától számítva reálisan 1-1,5 hónapon belül a pénzünkhöz juthatunk. Ha viszont ellentmondással él, akkor az eljárás perré alakul, és a továbbiakban a bíróság dönt a követelés jogosságáról. Az egyik legfontosabb mondanivalónk ezzel az üggyel talán az, hogy a hallgatás nem jogi kategória. Attól, hogy valaki nem veszi fel a telefont, nem válaszol az üzenetekre és eltűnik a székhelyéről, a tartozása még nem szűnik meg. Ha a fizetési határidő már lejárt, és a másik fél láthatóan nem akar együttműködni, érdemes minél hamarabb áttérni a jogi eszközökre. Sokszor már egy jól megírt fizetési felszólítás és egy időben benyújtott fizetési meghagyás is elegendő ahhoz, hogy a követelésből végül valóban pénz legyen.